Rendkívüli testületi ülést tartottak Bátaszéken. A napi rendeket a toppos fejlesztések véglegesítése adta, melyet a jelenlévő 5 képviselő meg is szavazott. Döntöttünk arról, hogy az általános iskola épületében működő konyha felújítására benyújtjuk a pályázatot. A pályázat keretében mintegy 272 millió forint összegű pályázati csomagot állítottunk össze. Ennek durván 80%-át költjük majd ténylegesen építési feladatokra. A villamoshálózat és a gépészet is megújul a konyhában, de belső szerkezeti változás is lesz az épületben. Ezen kívül útfelújítási pályázatok benyújtásáról is döntöttek. Erre a célra a következő hónapban mintegy 300 millió forintos támogatásra adja be a tendereit a város. Az idősek nappali ellátásának épületére is benyújtjuk a pályázatot. Itt a pályázatból elnyerhető összeg az 400 millió forint. Itt mintegy 260 millió forint összeget fogunk első ütemben reményeink szerint erre az épületre költeni, hiszen a bekerülési költsége az sokkal magasabb, mint amit egy pályázati ütemben el lehet nyerni. A pályázatokat június 1-én lehet leadni, majd az ezt követő 2-3 hónapon belül kiderül, kap-e Bátaszékváros a támogatást ezekre a fejlesztésekre.